egy botlatunk. Egy olyan kő, amely megállítja az embert, hogy hogy emlékezzen a holokauszt áldozataira. Arra, hogy most akár ez az ember is taposhatna itt ezeket a köveket, ha életben maradhatott volna. De nem, meg kellett halni. Akár Dávid neve is szerepelhetne most itt ezeken a köveken. De nincs. Ő életben marad. Hogy ki az a Dávid? Itt lakik. Ebben a könyvben. 1944. márciusában egy budapesti cserkéstapa boldogult anyjaként legjobb barátjával Péterrel a vértanúk terére sietett, hogy a csapatukkal Normafához menjenek és tűzrakó versenyt szerveznek. Azonban a farkasok azon a vasárnapon nem mehettek a Normafához. Cserkészeknek haza kellett mennie. Mégpedig azért, mert bejöttek a németek. Dávid és Péter is hazament. A felső erdősök, ám ezzel nem maradtak meg a gondolatok. Sőt, akkor kezdődtek igazán. A zsidók mellényére felkerült a sárga csillag. Elkezdődtek az üldözések. A zsidó gyerekek már iskolába se járhattak. Ám ennél történtek sokkal nagyobb dolgok is. Vajon hogyan élte ezt túl Dávid és Péter barátsága? Túlélte egyáltalán? Ha elolvasod a Csillag és a százados című könyvet, megtudod.